mindenkinek, szavaztok srácok, én Tomi vagyok, és ebben a mai videóban most Tomival fogunk trédelgetni, hogy csütörtökön 2-től 3-ig meg is mutatom mit. Az én bézemből nem más, mint egy Gold Kechuru, egy Gold Lagrande, meg egy Sushinu, amit ezt a hármat mindegy sima normál 50 millis garamára trédelem. Na menjünk a Tomi bézére, én azt mondom. Itt is jönk a Tomi bézébe, a Tantangot, az Eszokot gondolom, meg ezt a Tekós Nukleárot, meg a Halloween Base-t. Igen, ha tudnak jó dolgokat ajánlani, oké. Én is vagy ilyen több 100 millis mi a sztár, hát ha tudtok ingyen adni nagyon jókat, akkor azt is persze tudunk adni. Köszönöm szépen a Tantangot. Szóval Szétlaggolok. Ha tudtok nagyon jókat adni, akkor Köszi a Tantangot. Mennyire laggóztál? Bro, what the fuck? Köszönjük. Na mindegy, visszaadom Tominak.